Sziasztok! Papágnes vagyok, az Angelina fehér nemű webáruház tulajdonosa, és most megmutatom nektek, hogy hogyan tudtok legjobban és leggyorsabban keresni itt a szép új megújult webáruházban. A legnagyobb változást azt itt találjátok itt a kategóriáknál, hogy régen egy csomó felsorolás volt itt, és ezt így leegyszerűsítettem. Mivel a főtermék nálam a melltartó, ezért ő van itt elől. Hogyha rákattintottok, hogy melltartó, akkor itt azt lehet látni, hogy különböző szempontok szerint besoroltam a melltartókat, hogy így meg tud találni, hogy mi az, amire szükséged van. Itt legfelül találtok egy olyan kategóriát, hogy összes melltartó. Ő azt tudja, hogy ha nem érdekelnek ilyen speciális csoportosítások, hogy most szivacsos, nem szivacsos, merevítős, merevítő nélkül, stb., hanem te az összes melltartót egyszerre szeretnéd látni, akkor érdemes ezt a legfelső kategóriát választani. Azon belül is beállítottam egy ilyen könnyítési lehetőséget, hogy egyből le tudsz szűrni azt, hogy a te méretedben mi kapható. És akkor egyszerűen csak annyit kell tenned, hogy mondjuk 85G a méreted, rákattintasz a 85G-re, és egyből láthatod is, hogy a te méretedben milyen melltartók kaphatóak a webáruházban. De akkor nézzük, hogy milyen más csoportosítások vannak. Itt kibontva is látjátok, hogy melyik kategóriában mi van. Tehát a merevítő szerint elég egyértelműen besorolható egy melltartó, vagy van benne merevítő, vagy nem. És akkor, ha te a merevítőset szereted, akkor erre kattintasz, ha a merevítő nélkülit, akkor meg erre. És ugyanígy szempontok szerint összegyűjtöttem, hogy melyek a szivacsosak, szivacs nélküliek, meg melyek ezek a félszivacsosak. Ugyanígy, hogy van-e varrás a kosárban, vagy nincsen varrás a kosárban. Tehát ezeket itt találjátok, márkánként is külön szedtem. Szóval, hogy nem tűntek el a melltartók, mint ahogy egy páran már visszajeleztétek nekem, hanem, hogy egy kicsit logikusabb módon összerendeztem őket. Remélem lesz türelmetek megtanulni ezt az új kategória rendszert, és megtaláljátok, amire szükségetek van. Ha esetleg mégsem, akkor meg itt vagyok, hívjatok, keressetek, és akkor segítek. Szép napot!